jövünk erre tovább. Ez itt van. Jé, pont itt volt a ház előtt a kulcs. Ó, ez kell valaki még, aki kinyitja. Na. Give me a hand over here! Ez az, alapanyag, ez kell. Jó, és még ott van valami. Itt. Be kell ütni. Hey, come here! Ládikó. Kész. Na, mi volt? Alapanyag. Na, mehetünk is. Oké, nyílj meg egy kis supply. Igen, majd valami ott lesz még a hajónál. Még azt megszerezzük. Annyira nincs elrejtve. Ó, teljesen elfogyott a sávszél. Gyerünk, cica! Lehet, hogy ott nem is... Ja, de elvezet a... folyó... Így gyalogolt egy ember a folyóban lefelé. Erőből. Itt csak a vitolát akartam behúzni. De nem sikert. Hátra magadunk meg. Csak úgy veszi befelé a kanyart, úgy betapadt az íven. Jó, mennyi vas. Mindjárt itt vagyunk. Ide tudunk kikötni? Itt a parkoló.
Make for the dock. We will pick up. Hát te ki vagy. Take me, A4. Our victories will order the gods themselves. Come, show me your valor in battle and earn your place at the great table. Hol van a küldetés? If they see me, this will get messy. These soldiers are tightly wound. Sebesült katonák. Mi? Jaj, oda kéne átjön. Ó, itt ilyen piálások. Majdnem kiszúrt. Még több katona. Valami nem kerek. Igen. Megint sok a jelölő. És megint kivettem. Ja, hogy ez meg kell találni a faluba. Meg itt próbálom így megkeresni teljesen, hogy hol van a jelölés. Akkor sólyom, vagy nem sólyom. Aha, szóval arra. Teljesen más irányba hagyottam el. Inkább elkerüljük, mert gondolom be tudnám gépelni őket, de... Itt ha beverem az ablakot, vajon feltörik neki? Úgy érzem, némi riadalmat keltett, hogy bevertem az ablakot. Itt nincs is semmi amúgy. Mind van. Hát ő milyen gyapotot szedott ki. Zárva. Hogy megint neki? Úgy, hogy bejöttem. Flamet lelőni? Nem. Pedig megnéztem volna, hogy leesik. Nem mindig. Egy rakás katona közé sikerült kiugrani. Melyik a szeszfőzde? Pura sum corn to whirl, vol der Wixan selber. Azaz, mit vannak bent? Na cső! Sigurd is not here. I'll ask around. These soldiers always leave a bleeding mess. Are you the alewife here?
You are not welcome here. I've had enough trouble with Danes today. I'm not here to cause trouble. I'm looking for my brother, a large Norseman. It was him what caused the ruckus. Him and that other one were here, talking to Thane Giedrich. Then Lady Edwin's soldiers swept in. A fight broke out. Your brother and the tanned fella got away. The soldiers nabbed Giedrich, though. I was sorry to see that. He's well liked in these parts. Which way did my brother go? What's it worth to you to find out? Nem gyújtanám fel a kis fa izét, kunyhódat. Start a scene or a scuffle, and I'll scream for soldiers. You're risking your life, and I'm the one who'll take it. Oh my! All I know is they jumped through the window. Ott jöttem be. Sigurd and Basim headed south. They wouldn't go far. I'll check along the route. Oh, de rohadt nagy mákja van. Tabak is nyomorult szarba belállt a fejsze. Pedig ez ilyen lánc. Láncgyilkolászás lett volna. Nesztek! Két baltát benyolta. Mitől ég a baltát? Én nem akartam bántani őket. Nézd. Hű. Ő miben esett alatt hátul? Mindig utálom ezeket a nyomorult piszkálósokat. Lehet valami képességünk, amiatt így begyullad a balta. Amiről lemaradtam. Hely volt nála valami. Ó, 20 ezüst. Ja, én ezt öreg asszonynak néztem. Hú, sok. Ez így sok. Jó, ezt a kemény gyanit kéne elkapni. Come brothers, let's end this. Elfogyott a stamina. Így is jó. Flank the idiot. Na, és már vissza. Follow my lead. Végre. Jó, ezt a bal szerencsétlenséget is feldaraboljuk gyorsan. De hányan vagytok még itt? Azaz. Sigurd and Basim headed south. They wouldn't go far. Dél felé. Megvan. Mutatja valami, hogy meddig mentek, vagy csak így menjek dél felé. Hát nem nagyon. South West.
Akkor valahol erre. Aha. Oh, my eyes. Kaja. Smells like a fish house. Good spot to hide. Hello. Wait! Stop! Ahlan wa sahlan, Eivor. Basim, it's on Basim. We could have cut you to bloody giblets, Wolfgist. Why so unnerved, brother? It's not like you. Half the soldiers of the Shire are hunting us. You must have noticed. Is that why you haven't come home? You're playing hide and fetch with the Mercian soldiers. Your brother's a busy man, Eivor. Weighed down by pressing duties. It's good to see you again, Basim. Even if you haven't kept my brother trained on the task at hand. It's not my place to lead your brother about like a bridled mare. Now there's an idea. Brother, we should be forging alliances. Send this man back to his warren before he leads you astray. Eivor, gods above, I'm grateful you've joined us. We have made strides towards an alliance, in fact. A local thane called Gidritz has pledged an oath to me. I've heard of him. The alewife also mentioned a Lady Edwin who commands the soldiers. Why not ally with her? Lady Edwin's husband was the Shire's elderman, until Gudrum's army ended his life. Now she's taking up her husband's fight, with a promise of aid from King Alfred of Wessex. Edwin vows revenge on the Danes who stole her husband and her livelihood. From what we know, Alfred is a fearsome king. If Edwin can win his full support, this Shire is lost to Wessex. So to fight her, you've pledged your sword to a minor thane who likely commands a gang of farmers and fishermen. Have faith, Eivor. A few hundred Saxons armed with hayforks and billhooks can be terrifying. Gods! All men and women, noble or peasant, have within them the seeds of something greater. This is true. Sometimes greater than the average mind can fathom. Well, Edwin has Giedrich in shackles now. All your plotting has turned to ash. Not if we act soon. She dragged her prisoners to the Longhouse. With you here, we can mount a surprise strike. If Giedrich is our best chance for an alliance... Hárman fogjuk kiszabadítani. Azt mondjuk heavy. Sigurd. Has Basim talked you into something of little reward? Eivor, have you lost hope in my warcraft? I heed Basim's wisdom, but he follows my lead. Always. He has the look of one who trusts none but himself. Basim is secretive by nature, but he is wise and forthright. And he has opened my eyes to a magnificent truth. He has promised volt pár őr, úgyhogy inkább nem a hídon megyünk át. It will shatter your mind to shards. Brother, our bond has the iron heft of a war axe. Do not let Basim and his prophecies of good fortune sway you from our simple goal. Never. Our goal is fixed. We shall return towards mercy. Then all Kapta. But Basim has a deep insight. He's read wisdom in the lines of my face and heard the litany of my forefathers and... Well, there will be time enough for my saga later. Jó, hogy csak ez az egy katona van. Jesus, what's happening? Ó, ez az köcsök piszkátoros. Kiszúrta. Ingyen, de sok élete van. Hát, ha nem vette észre senki. Bár kétlem. Jó, itt egy jó darabig nincsenek katonák.
ott mondjuk annál több. Megkerüljük. Hát, ha egy hátulról meg lehet játszani. Ugye így be kell menni? Nem, ez túl egyszerű lenne. Óvatosan így verjük be a kaput. Ó, majd Basim segít. Sigurd, kill this sweaty fishwife. Stay your blades. This traitor Giedrich will face trial, as will all the treasonous thanes of this shire. You're the traitor, Edwin, calling on Alfred of Wessex begging for his army. Clap your mead hole, Giedrich. Lapdog of the Danes. You'll sell us out to Wessex. And that poxy ass bastard Alfred. We won't have it. Lady, there's no need for slaughter. We all want peace for Xenofordshire. Can we find some agreement? You heathenish fork-tongued Dane. Foul-smelling heap, I shit on you all. Lady, choose your next words with care. For you see before you the future master of all England, Sigurd of the Hungry Raven Clan. Lay down your arms, free my friend here, and kiss my lordly feet. You will not get a second chance. Sigurd, are you cracked? And you can kiss my rosy red ass, wayface. I've done with this offal. I leave them to you. Flay them alive and tan their flesh for saddles. What have they done to you? What kind of mess did you get yourself into? Oh, megint itt van a lángoló balta. Viszont egy zászló hordó. Na kis. Jó. Mi értelme van a lokonnak, hogyha nem azt támadja? Ajjajj, körülöttek. Éjj, de gyorsan csapkodsz. Ej, elfogyott a stamina. Jó, akkor neked már nem kell. Ennyit szépen megvár, hogy a többi emberét legyilkoljuk. Ez akkora darab volt, hogy őt nem lehetett így felkenni a falra. I was desperate to fight. You should have freed me. Giedrich, this is Eivor. Elfelejtettük kiszabadítani, harcolni akart. Well met. That was your plan, Sigurd. To charm the lady with your vague hope of kingship. Prophecy, Eivor, not hope. No time to squabble. Edwin's taken most of the Shire's thanes. She has her way. They'll be dead by supper. Tend your wounds, Giedrich. We'll free your friends. And what of the holy woman, Fulke? You promised us a meeting with her. I did, aye. But it's a fair mystery why you'd want to talk with... Where is she? Thane Holt will know. Fulke lives on his lands, but he'll be dead with the rest if you don't stop the trial. Tell us where, and we'll go now. Their lives depend on the speed of your tongue. Southwest of here, halfway to Oxenaforda, at the Leech Vila garrison. Basim, Eivor, to horse! Most két kell megmenteni. Off again, Eivor. You and I, with blades drawn and hearts ablaze. Who is this Fulke that Basim spoke of? An ally, Eivor.
A most important ally. A holy woman who trades in prophecies and secret knowledge. That is not the sort of alliance we're looking for, Sigurd. No, it's even better. You cannot imagine what discoveries await. You're speaking strangely, brother. Because I'm alive, Eivor. My heart's alight with the fuel of battle. Elég furcsa dolgokat mond. Az igen, hát az nincs közel. Yes, Sigurd. Like old times. Remember our hunts beyond the Northern Way? Our first big kill was a 10-point deer. We brought it down together. The arrows from our bows like darts of ice. With sharpened shin bones for skinning the beast. You on the right, me on the left. We leapt and struck. We crashed to the ground like a felled tree. Then the bloody struggle. Damn animal bit my hand. Never knew a buck could bite so hard. But I pierced its throat, spilling its life wine into the drifts. That put an end to him. Such tales you siblings tell. It's just one of a thousand, Basim. It was the glorious dawn of our lives. You haven't yet explained who this Fulke woman is. When the time is right, I will. Cheer. She is the fulcrum of a larger plan. Above conquering England. What larger plan could we need? Patience, Eivor. Patience. Fine. Keep your dread secrets, brother. But if this alliance fails, you would take them to your grave. This fever will break once you know the whole truth. I promise. Ott egy Bambi. Ja, még odé van. They're holding the trials just ahead. My blade is thirsty, friends. Shall we roll in like three barrels of fire? No, we must be... Besúnyogunk. Itt vannak a többiek. They are about to execute the prisoners. Ők a lázadók. Akit az előbb kiszorítottunk. Fickó neki a emberei. Hoppá, lapottyant. Hát egy jó sok minden van. Ez igen. Hát ez nem annyira sült el úgy, mint ahogy én gondoltam. Nem, nem, semmi harangozás. Relatíve csendesen elintéztük. Hoppi! Stay close. I'll help the others. Hát akkor jöjjön az, amihez értünk vikingként. Daraboljunk! Az igen, ezt hogy lekövetett. Hát ezt nem hoztuk meg. Riadó nélkül. Mindegy, hát ez is egy megoldás, hogy feldarabolunk mindenkit. Nem a legjobb, de ez is egy megoldás. Feltéve nem halunk bele. És azt hiszem nagyjából most járunk olyan 3 óra környékén, mert elkezdett lagolni. Kedni a falra. Jaj. Na. Elfogyott a stamina. Ez felhílelt. A mocsok. Meg
még meg is erőszakol. A fűvel mellett, ami mit csinál. Be jó erőbe vagy. Pihenj egyet. Elkapta. Hogy? Jó. Hányan vannak még? Mondjuk... Gondolom nem, ez egy ilyen lopakodós küldetés lett volna. Amit így végül erőből oldunk meg. Ennyit erről, hogy folytatjuk lopakodva. Kapta szerencsétlen. Hát ez... Ez elég szíjós, de valami. Ez nem valami sima ellenség. Esze! Ez megint valami... Zétag. A rendnek a tagja. Kaja. Jó, már nem nagyon volt élete. Nem. Ez mi volt az elszaladás? Akkor hogy volt ennyi életem? És baszér mit kóvályogott? Mert átjöttem valami olyan helyre, ahol nem kellett volna. Ilyen CEO-sak az ellenségek, hogy mi? Honnan lő? Honnan? Azt hitted mi, hogy el tudsz menekülni? Ajaj, hát ez lassú volt. Hogy tarkon vágtad a faltá, vagy mi a falapáccsa? Ah, el is tölt. Kelj fel, haver! Ez igen, ez itt így óvatosan négyünket vágott meg egyszer. Szasztok, mi a helyzet? A többiek véletlen se segítsenek. A megyért! Hát nem nagyon van már a kiüldözzön, mert levágtunk mindenkit. We fought with our Weasley elders for years. Now his widow wants to lop off our heads. Nem jöttek, vagy hol mentek? Túlmentünk. Bless you all. Thanks to you, I live to pay Lady Edwin back in blood. I am Thane Holt. Does Giedrich live? He is safe in Buckingham. Good, Thane. We are at your side in this fight, to keep this land in the hands of those who love Mercia, be they Saxon or Dane.
God in heaven knows I'd sooner see a Dane married to my daughter than sell a man of Wessex one of my pigs. Na, ők inkább velünk vannak, mint a Wessexiekkel. We're told you know of a holy woman, Fulke. Where is she now? Can we not fixate on this cipher, Fulke? Edwin is our focus. Fulke holds a secret that may turn the tide of this fight. Without her, I cannot achieve my full purpose here. Well, mit tud ez a Fulke? However deranged you might be, my brother wishes to meet her. The sooner you make this happen, the swifter this war will end. Understand this. Fulke is a heretic, a sower of poisoned knowledge, and an enemy of the church. She claims to have seen or spoken with God himself. And for this, Lady Edwin had her imprisoned, I know not where. At a monastery, I suppose. We should make inquiries. Sigurd, do we not owe Giedrich some word of what has happened here? You can speak with him in my stead, but we must hurry. Fulke's life may be in danger. We risk losing all the gains we've made here for the sake of this woman. Trust me, Eivor. Fulke is of great importance. You'll soon understand. Bizok ilyen csak, hogy mit tud ez a nő. We have a camp to the east, at Linforta, an old harbor on the Great Ouse. Meet us there. We thanes will raise a fyrd and join with you to take down Edwin, whatever it takes. Bring this news to Giedrich. Tell him we'll be ready when he calls. Every man will be needed. Na jó. Nézzük. Oda kell visszamenni. Onnan jöttünk. Ezt gondolom a izé főző. Szesz főzde. Igen. Na jó, 10 óra elmúlt, hát most ezt a 9 percet már nem hozom be. Amúgy is kezd lassan így szétesni a játék, hogy itt szaggat, meg mit tudom én. Úgyhogy szerintem most így ennyi lesz már. Statisztika, itt is meg lehet nézni a statisztikát. Akkor igen. Ez a Watchdognak a statisztikája. Szerintem nem érnek el én a Legion-t. A Valhallát akarom megnézni. 27 óra 40 perc után tartunk. Itt azt mondja, hogy a medve stílust követjük egy rohadt nagy dániai baltával. És... hát ez nem mond semmit. Akkor itt nem ír, hogy hány százalék. Mindegy. Az vagy nem tudom megnézni, még nincs felrakva az Ubisoft Plus. Na jó, hogy is volt ez így? Így. Csak az érdekel, hogy hány százalékát, hát mindjárt stream után felrakom, ezt megnézem, de most nem akarok vele szarakodni. Ennyi volt, akkor ez így most így, most így ennyi volt már. Hát szerdán fogjuk ezt folytatni. Az idő nem mondja meg. Hát igen, mert általában, vagy eddig úgy volt, hogy ahány órát játszottunk vele, kb. Annyi százaléknál jártunk. Úgyhogy nem tudom. Majd kiderül. Hát más nem tudom. Nem tudom most mit. Nem tudok elmondani semmi többet. Kérem, kapcsolja ki. Szerdán fogjuk ezt folytatni, akkor a szokásos ilyen 7 óra környéke, vagy majd meglátom, lehet be kéne húzni egy kicsit, hogy 6 óra körül elkezdeni. Úgyhogy kicsit pörgetni, nem tudom. Érdekel a sztoria amúgy.
piszkosul, hogy például most ezt megint úgy hagyjuk abba, hogy vajon ez a Fulke, ez ki, meg mit tud, meg mit tudom én, hogy ő mégis, amúgy. Na jó, de megyek általam a bringát, mert fáradt vagyok, mint az állat. Vagy mint a, nem tudom. Úgyhogy folytatjuk szerdán. Addig meg megpróbálom még beállítgatni a gépet, meg ami hiányzik. Hiányzó dolgokat feltelepíteni, meg megoldani a hibákat. Meg hát, addigra már beaktiválódik a giganet. És akkor már lesznek ilyen lag problémák, legalábbis remélem. Hát, ennyi. Nyugodalmas jó éjszakát. Kösz szépen mindenkinek mindent, hogy ára voltatok, itt voltatok, benéztetek, meg még lehet, hogy helyenként élveztétek is. Találkozunk legközelebb szerdán. Na pá! És most 16 órán keresztül köszönöm a figyelmet. Na jó, nem csak simán elköszönök. Na szasztok, puszi, pá! Simogassátok meg a párnátokat. Jó ét! Mua.